Hello mindenki, én MCD Kanyó vagyok, MCD Kanyó vagyok, és itt áll mellettem Benito 911 és Svenzi, és most egy survival videót fogunk készíteni. Na és akkor el is kezdjük. Már egy picit találtunk ezt a szigetet, ezt kibővítettük meg minden. Találtunk egy kis vasat, aztán még az én házban elkezdtük, aztán a Svenzi is elkezdte. És megnőttek a fák. Na és akkor kezdhetjük is. MCD Kanyó lakása. Ennyire van kész eddig, és van nálam egy csákány. Egy, két, ezt ide tesszük, és így fel is tudok jönni. Na, szerzek egy kis fát, mert kéne. Nincsen valamelyik őtöknek baltája? Nekem van, csak nagyon lent van. Hogy lent? Hát úgy, hogy piros már az ereje. Ja. Akkor csinálok. Na. De ne így csináljad, ez az én házam. Jó, de az én crafting table. Erre adjad vissza. Ezt így be kéne fedni. Van valakinél föld? Nem, ez a fontos. Jöjj! De ne itt növess a fába. Ki? De. Én nem növesztem, én épp hogy szedem, és ezt nem én csináltam. Van valakinél föld? Nálam egy darab van. Jó, sok, ugye? Jaja. És hova kéne? Gyere, csináljad a dolgaidat. De mit csinálsz, D? Kanyó, MCD Kanyó. Még te mit csinálsz, és hol vagy? Én itt vagyok mindig. Építeném a hangom. Ez tudod mire hasonlít? Már amit az előbb mondtam, hogy olyan, mint a 3 kismalacka. Nem? Most nem. De. Hát de a Bence is fából csinálja. Akkor én elfújj a gonosz farkas. Megfulladok. Majdnem. Ugrálok magamtól. Ez az gyorsan. Ez az. És nem bírok kijönni. Nagyszerű. Akkor most úsztak át. Mit csak az? Ja, mit csináltam baltát? De lombos. Ezen csinálhatnánk egy bunkert. Nem?
de szép. Itt sötét van. Aha, kéne aludni. Ouch. Becsukottam az ajtót. Bent voltam. Van valakinél gyapjú? Vagy ágy? Ágy, nálam nincs. Biztos? Ja, van 3. Na, kinek kell az ágy? Nekem. Ja, van nálam. Hol vagy? Én itt a fáknál. Gyertek ki, ide adok egy. Neked is adok egyet. Jaj, miért nem tudok. Aj. Valakinél van üveg? Nálam. Adsz Nem. simát, ilyen kockát. Olyanod van? Van nálam 64, azt mondja. Meglaposat is. Meglaposat is. Meglaposat is. Laposat is. Nem. Nem. Tessék, itt van még. Na, de laposat is adjál. Persze. Mindent én adjak, mi nem szedtél meg? Hoppá. Lapos. Kösz. Hoppá. Na, már megint nem bírok feljönni. Ó, figyeljétek a varázslót, lebegek egy ilyen földön. Valahova kéne tennem az ágyat is. Ide. Inkább ezt. Nincsenek kint szörnyek? Én nem látok. De van egy creeper. Az király. Kell majd TNT-t csinálni. Elfelé megy. Ó. Ezt figyeljétek, egy kockán lebegek. Wow. Én vagyok a mágus. Mágus. Gyöngörök kimenni. Szia, Sanyi már! Elhúzzál már! Szia!
Na majd gyere föl. Hey! Te kis csaló! Bence csal! Beszorított a vicc alá. De akkor is csal. Így, legalább ennyi kell. Na, szerintem aludjunk. Miért van már megint este? Még mindig este van. Ja, hogy nem is volt reggel. Aha.